A Recreativo Huelva és Villarreal találkozóról. Ez itt az első, még az első féldőből egy megpattanó labda, Santi Cazorla lövése, mellé ment volna, de Jesus Vázquezról bepattan a kapuba. Nagyon szerencsétlenül ér bele a labdába, lehet látni, hogy mellé ment volna a lövés, rossz pillanatban nyúl hozzá, és ezzel becsapta a saját kapusát. Aztán a 45. percben egy buta szabálytalanság után szabadrúgás a vendégeknek, Ibagáza pedig becsavarja, ott csak annyi hely volt már a labdának. Azt mondtam, hogy ezt a kapus nem háríthatta, hanem sorkat alatt nagyon szépen elcsavarta Ibagáza a labdát. Aztán itt a 83. percben Szigán lerántja Marco Rubent, a játékvezető meg nem habozott, itt látjuk. Nagyon fifikásan csinálta ugyan a francia, de a játékvezetőt nem lehetett átverni. Igen, de jogos az ítélet, egyértelműen a karjánál fogva visszarántotta. Jól lehet látni, hogy itt benyúlnak ki, és pont amikor a labdát próbálna megjátszani, akkor visszarántotta. A kapus Diego López tudta, hogy hova rúgja majd Adrián, de nem ért oda. Így alakult ki a Villarreal.